Sziasztok! Egy olyan videót gondoltam már rá, hogy megnézzük, hogy mit akar a szeretett személy most veled kapcsolatosan. Ehhez először megnézzük, hogy mi a helyzet nála, mi van vele most éppen, mi történik vele körülötte, hogyan és mit csinál. Kijött ugye először a betegség, a szerencsétlenség, a veszteség, az utazás és a kevés pénz. Hát ezek mondhatni nem jó lapok, nagyon nem jó lapok, mert hogy valami szinte belebetegszik egy olyan dologba, ami szerencsétlenségnek él meg, és veszteséget is okozott neki. Köze lehet valamilyen utazáshoz, munkába járáshoz. Itt nagyon erősen a munkát érzem, mert hogy a végén is a kevés pénz, tehát hogy hiányt szenved, és egyáltalán nincs semmilyen lelki érzelmére utaló dolog, itt csak és kizárólag inkább ilyen anyagi síkú dologról látok én utalást, úgyhogy nézzük meg, hogy milyen szerencsétlenség történt vele, mi az, amit ő ennyire ágynak döntötte, vagy hát lelkileg ennyire megviselte. Még kérünk szépen az állandóságra, a magányra, és még egyet. Hát itt van érzelemre utaló lep, ugye kijött az állandóság, az özvegyember, a házasság és a szerelem, tehát, hogy a szerencsétlenséget valójában itt abban éli, vagy úgy érzi, hogy nincs menekvés, itt már ő magára van ítélve, mert van egy házasság és egy érzelem, ami lehet, hogy ugyanarra vonatkozik, tehát, hogy a házassággal kapcsolatos érzelmei nem találnak viszonzásra, vagy különböző irányúak ez az érzelem és a házasság, tehát akkor már ugye hármas kapcsolatról van szó, de ebben úgy érzi, hogy ez nagyon szerencsétlenül alakul, és ebbe szinte belebetegszik. Hát ha akarom, ha nem, akkor is erre jött ki. Lássuk, mi jelent, milyen veszteségre vonatkozik itt ez a veszteséglap, mire? Az ellenség és a remény. A reménytelenség, tehát hogy elvesztette egy környezetében lévő személy miatt, elvesztette a reményeit, és ez nagy veszteséget okoz, illetve okozott, de még a pillanatnyilag is okoz neki. Miben reménykedett ő? Most megnézzük még ezt. Milyen reményei voltak, amit ez az ellenség meghiúsított? Levél, mire? Milyen levél? Milyen hírt szeretett volna? A szerelmes nővel kapcsolatosan szeretett volna mondjuk egy kommunikációt, egy kapcsolatfelvételt, és ezzel kapcsolatosak voltak a reményei, amit úgy látszik, ez az ellenség, ez kiszagolt és meghiúsított, és ez nagy veszteségként éli meg. Lássuk, mit jelent itt az utazás. Ez most a munkájára vonatkozik, vagy mire? Utazásra még mit? Állandósultak a bosszúságok, a veszekedések a környezetében. És mit jelent itt az utazás ezzel kapcsolatosan? A pénz miatt, igen. Tehát itt valószínűsítem azt, hogy tényleg a pénz miatt van a bosszúság,
tartósan bosszúság. Mit jelent itt a kevés pénz? Lássuk, mire vonatkozik a kevés pénz itt. Féltékenység, és mitől fél? Mitől fél? Mi az? Hát a kevés pénz itt a béli félelmére utal, ugye kijött a féltékenység, özvegyasszony és a hamisság, hogy az özvegyasszony, tehát a szeretett nő, feltételezem, hogy rá vonatkozik, itt ez ma ugye már kijött, tehát, hogy nem vár rá tovább, hogy megunja ezt az egészet, ezt a hamisságot, ezt a helyzetet, és nem vár rá tovább. Jó, akkor lássuk, hogy ha ő most ebben a helyzetben van, akkor hogy lát ő most téged? Hogy lát ő téged? Milyennek lát? Mi az, mit gondol rólad? Mit érez veled kapcsolatban? Tehát minden, ami rád vonatkozik, hogy lát ő téged? Az előbb már kaptunk rá utalást, de lássuk, hogy lát ő téged. Kijött az özvegyember, a hamisság, örvendezés, váratlan öröm és a veszteség. Benne, én úgy gondolom, hogy benne megvan egy olyan félelem, egy olyan érzés, hogy van körülötted egy, tőle idősebb férfi, vagy hát a nő vagy akkor nő, tehát hogy fordíts meg, légy. Tehát az a lényeg, hogy tőle idősebb személy, és ezt te nem akarod elárulni, vagy hát te mondjuk már elkezdesz vele örömködni, úgymond, és ezt így nem mondod el neki, és így az örömöd azzal kapcsolatosan viszont veszteségeket is megélsz, de mindjárt rákérdezünk, hogy mire gondol itt, vagy mi lehet ez. Tehát hogy lát ő téged, erre vonatkozóan, mit jelent itt az özvegyember, mire vonatkozik itt az özvegyember az ő szempontjából. Az üzenet, és még a ház. Igen, tehát, hogy ő úgy gondolja, hogy a környezetedben van egy idősebb férfi vagy nő, úgy attól függ, hogy te ki vagy, de tehát lehet, hogy férfi is, meg nő is, akivel te tudsz beszélgetni, vagy szoktál is beszélgetni. Mit jelent itt a hamisság? Mi az, ami itten problémát okoz? Bosszúság és a remény. Kiben reménykedik, vagy milyen reményeket vonatkozik? Betegség. Ez megint az ő gondolatainak, az ő kivetülése, ami megjelenik itt, mert ugye az előbb az volt, hogy a betegség és a reményei elvesztése, hát a szerencsétlenségnél itt pedig most a hamisság, tehát hogy ő most azt gondolja, hogy az ő reményei vesznek, megint csak oda jutott el, hogy az ő reményei elveszendőben vannak, és nem fognak teljesülni. Lássuk, milyen váratlan örömre gondol itt, mi az, ami veszteség lehet te nálad, lelki,
a lelkész és az ellenség. Ez a lehetséges, hogy ő úgy látja, hogy neked egy lelki örömöt jelentett. Például, hogyha a környezetedben van egy idősebb személy, akivel meg tudod beszélni a dolgaidat, de ő úgy gondolja, hogy az valójában ellenség, és az nem jót akar neked, hanem éppen, hogy veszteséget akarna neked okozni, és ez tehát ez az ő gondolatait foglalkoztatja, hogy nehogy valami rosszat okozzanak neked. Van. Jó. Akkor lássuk, hogy ő mire vágyna veled kapcsolatosan. Hát, ha így lát ő téged, hogy úgy látom, hogy aggodalom van benne veled kapcsolatban, hogy ő mire vágyna veled kapcsolatosan, mi az, amit ő akarna tőled, mire vágyik veled kapcsolatosan, mit akarna tőled, milyen vágyai vannak, mit akarna tőled. Lássuk. Kijött a hűség, az utazás, gyermek, bosszúság és szerencse. Ez, hogy milyen vágyai vannak veled kapcsolatosan, arra a kérdésre ő stabilan azt szeretné, tehát kitartóan arra vágyik, hogy mehessen hozzád egy új kezdetet, vagy esetleg gyermeket is szeretne tőled, és szeretné, hogyha valamilyen szerencse folytán azok az apró bosszúságok, vagy nem biztos, hogy teljesen apró bosszúságok, de bosszúságok, amelyek jelenleg nehezítik az ő életét, azok megszűnnének. Lássuk, mire vonatkozik itt az utazás. Mi az, amit szeretne a utazás kapcsán? Utazni hozzád a szerelméhez, az érzelmek utazását szeretné, és mire vonatkozik itt a gyermek? Igen, azt szeretné, hogyha ez a távolságtartás, ami köztetek van, lehet fizikai, vagy pedig lelki távolság, az megújulna, az megszűnne, és valami közeledés történne. Mire vonatkozik itt a bosszúság? Milyen bosszúságra gondol ő a vágyaiban? Milyen vágyak vannak bosszúsággal kapcsolatosan? Ő arra vágyna, így a bosszúság, ahogy gondoltam, tehát, hogy valami szerencse folytán kevesebb legyen a szomorúság, kevesebb legyen az összezördülés, a zsörtölődés. Tehát ezek a viták, veszekedéseknek a száma, erőssége, miensége, azok csökkenjen. Erre vágyik. Ez nagyon szép, amire ő vágyik, és ugye kijött a szerelem is, és rád kérdeztük, úgyhogy itt egyértelműen azt jelenti, hogy ő szeret is téged, és megnézzük akkor, hogy mit fog tenni ténylegesen a következő 1-2 hétben. Tehát most már látjuk, hogy azért ő nagyon szeretne érzelmileg is, vagy ha fizikai távolság van, akkor valószínűleg fizikailag is közeledni hozzád, hiszen az utazásra a szerelem lapja jött ki,
de azon túl, hogy erre vágyik, mit szeretne megtenni a következő egy-két hétben veled kapcsolatosan, mit fog ténylegesen tenni. Hamisság, gondolat, katonatiszt, veled kapcsolatban mit fog tenni, tolvaj. Semmit. Kijött a hamisság, gondolat, katonatiszt, tolvaj, halál. Ezek közül fizikai cselekvésre utaló lap igazság szerint nem sok van. Leginkább az, hogy áltatja magát, a gondolatai azok eléggé nem őszinték, ilyen becsapja saját magát, a munkára hivatkozik, és hogy azt tartja távol valamilyen olyan körülményre, amitől ő meglopottnak érzi magát. Ugyanakkor azért valami nagy változás is bekövetkezhet azért ebben a következő 2 hétben, hiszen itt van a halál a végén. Megnézzük, hogy mire vonatkozik itt a gondolat. Min fog ő gondolkodni, bíró milyen döntésen, kire vonatkozik itt a levél, az özvegyasszony. Hát amin gondolkodik az elkövetkezendő 1-2 hétben, azon, hogy eldöntse végre magában, hogy fölveszi a kapcsolatot, ki az özvegyasszony, megnézzük most itt, hogy ki az özvegyasszony itt, akire ő gondol. Igen, hát aki miatt bele van betegedve, vagyis előbbiekben már utalás történt rá, hogy veled akarná fölvenni a kapcsolatot, és hogy ebben és arra gondol, hogy szülessen már meg végre a döntés benne, és ez az, amire azért nagy esély van, hogy végül is dönteni fog. Lássuk, mire vonatkozik itt a tolvaj. Mi az, amit ő úgy gondol, hogy meglopják őt? Milyen meglopásról van itt szó? Az ő szerencséjét. Tehát ő úgy érzi, hogy azzal van meglopva, hogy esetleg nem tudtok úgy beszélni, ahogyan ő arra vágyik, nem tudjátok úgy kibeszélni a dolgokat, ahogyan azt ő szeretné, és ezt ő úgy érzi, hogy ő ezáltal meg van lopva, mint ahogy az előző gondolatnál is rákérdeztem, ott is arra vonatkozik, tehát, hogy ő a kommunikációban is szeretne aktívabban megnyilvánulni, és itt is erre vonatkozik, hogy mivel nincsen olyan kommunikáció, amilyet ő valójában szeretne, ezért ő meglopottnak érzi magát. Lássuk, mire vonatkozik itt a halál. Mi az a halál, mi fog történni ezzel kapcsolatosan? Bosszúság, és még veszteség, és a bosszúság és veszteség az azt jelenti, hogy valószínűleg azok a kisebb, amit az előbbiekben kijött, hogy mire vágyik veled kapcsolatosan, és ugye ott is kijött, hogy szűnjenek meg ezek a bosszúságok. Itt a halálra megint kijött a bosszúság, veszteség, tehát, hogy azért, amire számíthatunk a következő 2 hétben, az 1-2 hétben, hogy ezek a veszekedések, viták, bosszankodások, ezek csökkenni fognak jelentősen, illetve az is lehet, hogy megszűnnek és valami pozitív irányúra átalakulnak. Erre lettem volna kíváncsi, de így érzelmei kapcsán nem nagyon kaptunk választ.
Úgyhogy így utoljára megkérdezem, hogy mi az, amit ő irántad érez, milyen érzései vannak konkrétan, mert hogy lát ő téged, abban inkább a gondolatai és az ő, gondolatai tulajdonképpen jelentek meg, és egyáltalán nem az érzései, úgyhogy most azt kérdezem, hogy milyen érzései vannak veled kapcsolatosan, hogy érez ő irántad, hogy érez ő irántad, hogy érez ő irántad. Ezt kérdezem most, hogy érez ő irántad, milyen érzései vannak irántad, milyen érzései vannak. Kijött az örvendezés, az üzenet, a szerencsétlenség, szerelem és remény. Hát ebből én azt látom, hogy ő nagyon boldog, attól, ha már csak beszéltek is, és nagyon szerencsétlen szerelemnek érzi ezt az egészet, és reménykedik. Reménykedik, hogy azért változik ez a helyzet. Mi ez a szerencsétlenség? Rákérdezek, hogy miért van itt ez a szerencsétlenség? Mi a szerencsétlenség? Milyen gondolatok foglalkoztatják? Gyermek és még? Kijött a gondolatok, a gyermek és a szerelmes nő, és azért éli ezt meg szerencsétlenségként, mert hogy itt vagy egy gyermek szerencsétlen szerelemként, mert vagy egy gyermek van az ő gondolataiban, aki a szerelmes nőt háttérbe szorítja, vagy az jár a gondolataiban, hogy, és a kettő közül így most nem tudom eldönteni, hogy ezt a szerencsétlen szerelmet meg kellene újítani, mert hogy az ő szívében ott van a szerelmes nő, és ez egyértelmű, hiszen kijött a szerelemlapja is, és a szerelmes nő is. Akkor lássuk, hogy milyen reményei vannak, hát ha ezt így megerősíti valamelyik változatot, milyen reményei vannak neki, hűség, és még a hamisság, és még találkozás, megújulás. Tehát, hogy lehet, hogy azon gondolkodik, hogy szerencsétlen ez a szerelem, ami azt is jelentheti, hogy ahogyan eddig alakult, az nagyon szerencsétlenül alakult, de szeretne egy megújulást, hiszen itt a reményei között megjelent a hűség, a hamisság és a látogatás, vagyis, hogy ő kitartóan reménykedik abban, hogy történik egy valódi látogatás, nem csak egy eltervezett, de meg nem valósult látogatás, hanem hogy egy tényleges látogatás is történni fog, bár ebben a pillanatban benne azért vannak ebben kétségek is. Hát ennyi az, amit pillanatnyilag látunk, leginkább a vágyait látjuk, fizikai megvalósulásban ebből viszonylag kevés esetben lesz tényleges találkozás. Én nem tudom, most ugyan 10-12%-ot érzek, hogy akik nézitek, azoknak az esetében tényleges találkozás is lehet elképzelhető a következő időszakban. Minden esetre nagyon erős és mély szerelem van benne, és nagyon reménykedik is, és ameddig a reményei felé mutatnak, addig igazából nagyon jó a helyzet. Lássuk így a dolgokat. Köszönöm, ha itt voltál, meghallgattál, megnéztél. Köszönöm, ha lájkolsz és feliratkozol,
és kívánom, hogy mindenkinek úgy alakuljanak a dolgai, ahogy az mindenki számára a lehető legjobb. További szép napot kívánok! Sziasztok!